Az épület együttes összetett, jelenleg egy U alakú lenyomata, közel 2000 négyzetméter, 3 épületszárnyból áll, a déli vendégszárny, keleti palotaszárny és az északi kápolna és kávézó szárnyakból. A 16. századtól napjainkig nagyon sok átépítésen esett át, de talán a legnagyobb felújítás az a most folyamatban lévő lépcsőház fogja összekötni a pincét és a földszintet. Ide pedig egy melléképület mosdó együttese kerül, mifölött egy nyitott portikusz fog visszaépülni. A múlt század végén lebontották az akkor meglévő keleti portikuszt, hogy ezt a pincetermet meg tudják közelíteni traktorra. A pincék padlórétegének kialakításán dolgozunk, a falak, fugázott kő, meg téglafelülete így fog maradni. A keleti palotaszárny virágos szobájában vagyunk, ahol a 18. századi falfestmény részletek lelhetőek fel. Ennek a teremnek a festett, faragott, gerendás deszkafedélme volt, ami éppen restaurálás alatt van. Munkálataink megkezdése előtt és alatt történtek régészeti kutatások, amikből kiderült, hogy itt volt egy kemence, ugyanis ez volt a régi konyha. Itt vagyunk a déli szárnyban, ebben 5 vendégszoba fog kialakulni. Ez a terme a legmagasabb belmagasságú, ez lesz a donzsonszoba. A közel 2 méter vastagságú falak azzal magyarázhatóak, hogy közel a 18. századig ez a dél-nyugati sarok a védőfal, várfal részét képezték. A tetőszerkezetekben a minimális beavatkozás elvén csak azokat a részeket cseréltük, ahol biológiai károsodás volt. Ide használtuk a szerkezettervező csapat javaslatait, részletrajzait, miszerint fémmegerősítéssel visszakerültek a régi áscsomópontok. Kálnoky Tibor vagyok, a Kálnoky Alapítvány alapítója. Itt vagyunk a Köröspataki Kálnoky kastély előtt, ami 3 szék és egyben valószínűleg Székelyföldnek az egyik legnagyobb kastélya. 16. század óta lakva van ez az épület, és minden nemzedék változtatott rajta. Nekünk most ez a nagy kihívás, hogy ezeket a különböző stílusokat fölelevenítjük, és nem csak töredékesen mutassuk be, hanem egy folytonosságot úgy állítsuk vissza, ami jellemző az itteni történelem részére. Ütemterv szerint haladunk, jövő év nyarára kész leszünk.